egyszerűen nem hajlandóak segítséget kérni, vagy éppenséggel segítséget valakitől elfogadni, vagy ott valaki pont önszántával ajánlja föl a segítséget, és mindenkinek szükség van a segítségre, soha semmit nem tudunk egyedül megcsinálni, vagy véghez vinni, mindenféleképpen kell, mivel társas lények vagyunk ember módjára, így mindenféleképpen szükségünk van segítségre, külső segítségre, amely egyrészt tudjuk magunkat fejleszteni és tovább vinni magunkat a cél felé és az életünk során. Ha bárkit felkarol téged és azt mondja, hogy bocsi, segíthetek, akkor fogadd el ezt a segítséget. Ez lehet egyébként nem csak a tanulásban, hanem úgy az élet minden területén alapvetően. Tehát ha valakinek mondjuk valami betegsége van, vagy depressziós, vagy egyszerűen csak valami a szerelmi bánata van, vagy akármi tényleg lehet, az, és ha segítséget kérünk, akkor hidd el, sokkal jobban leszel, és egy csomó mindent tudsz tanulni eközben, hiszen a legtöbb ember szerintem azért nem kér segítséget, vagy nem szereti elfogadni a segítséget, mert így gyengének bélyegzik meg, vagy hasznaveltetlennek. Hát ez alapvetően nem reális, hiszen mindenféleképpen szükségünk van ezekre, az emberekre, az emberi kapcsolatainkra. Úgyhogy, hogyha bármiféle bajod van, vagy valamilyen problémád, akkor tényleg kérjük segítséget mindenképpen. Szerintem attól leszünk erősek, meg magabiztosak, meg bátrak, hogyha mindig egyedül akarunk véghez vinni, mindig vasakarattal, hanem pont ellenkezőleg, akkor leszünk erősek, magabiztosak és bátrak. Te segítséget kapsz, akkor úgy tudod átvinni a másiknak is, illetve te is magad is fel tudod ajánlani másnak a segítséget.